2016 márciusában alakult a Magyar Kések, akkor indult el, és 2016 nyarán ismerkedtünk meg, Sanyi. Gondolnád, hogy ez olyan régen volt? Akkor volt az első személyes kontaktusunk, és utána eltelt egy bizonylag hosszú idő, és 2017. március 15-én a feleségemmel közösen, természetesen stílusosan munkaszüneti napon először látogattunk ki ide Érdre, mert hogy eleget tettünk Nagy Attila meghívásának, és akkor engem itt Érden 3 pucérvas várt. Voltak épp úgy pucérvas, hogy készen volt a 3 kés, de nevük még nem volt. 2017 volt az áttörés, amikor azt gondoltam, hogy az outdoor piacra kell lépni, és ott is már volt irány arra, hogy egy kicsit más vonalat képviseljünk, de technológia még nem volt hozzá. Sziasztok, Simon János vagyok, mellettem Nagy Attila és Gál Sándor. Ebben a videóban pedig pontosabban ebben a 2 videóban a Holló, pontosabban a Raven aktáját fogjuk rendesen kiboncolgatni. Ha van pár percetek, mindenféleképpen tartsatok velünk. Amikor én ide kijöttem 2017. március 15-én, ez az úriember mellettem 24 éves voltál, Attila? 24, még be se töltöttem. Nekem 24 éves koromban olyan terveim voltak, hogy hétvégén be k***oszni. Neki viszont olyan tervei voltak 24 éves korában, még be sem töltötte, hogy szeretett volna széria gyártott késeket az outdoor szegmensbe, és szakítani akart azokkal a beidegződésekkel, például, hogy magyar ember magyar késnek Magyarországon csak magyar nevet adhat. Tehát ezekkel a dolgokkal, ez akkor még azért elég merész ötlet volt, Attila. Én talán ezt úgy gondoltam, hogy nagyon sok nemzetközi gyártó úgy dolgozik, akár japán, francia, olasz, német, aki angol neveket ad a késeknek. Tehát a hazaszeretetet nem meggyalázzuk ezzel a névválasztással, hanem amikor egy kést el kell adni nemzetközi piacon, akkor nagyon nehezen tudják azt azonosítani, hogy Holló, azt, hogy Nagy István Erd, tehát ezeket a neveket, és mivel nekem ez fő szempont volt, hogy kikerüljünk a nemzetközi piacra. Annak idején, amikor ez a 3 kés kikerült, akkor mi beszélgettünk erről, emlékszem, egy ilyen ártéri Dunaparti beszélgetés volt, hogy a Lucifer és az Adventure esetében nem volt rossz a forma, de ott érett neki egy ilyen update-elés, viszont a Hollónál, vagy a Ravennél te is azt mondtad, hogy ez a kés ez rendben van, ez korrekt, ez így jól működik. Igazából az első szériás darabok olyanok voltak, amiben volt potenciál, de még bőven volt benne olyan dolog, amit ki lehetett hozni. És kellett neki a ráncfelvarrás, hogy minden alkalommal jobb legyen. És egyébként ezt minden alkalommal sikerült is elérni. Tehát most így jutottunk el ugye ehhez, ami szerintem jelen pillanatban a zenemnél talán a legjobb, úgymond kraftolós outdoor vonalas kés. A Raven 3 lett a legszebb NNS outdoor kés. Mert hogy ugye itt az Adventure, ami nekem ugye a szívem csücske, de el kell ismernem azt, hogy ahogy ezt a kést megnézzük, ez a fajta megjelenés messze a legszebb szerintem a mostani palettán. Mert tudom, hogy nagyon lelkis, hogy ebből a szempontból a többi sem csúnya, de ez tényleg jó lett. Viszont amit tőled kérdeznék, hogy ha megnézzük a közeli képeken fogjátok látni a Ravennek az első darabját, azért ezen érződik, hogy 2010-15 környékén ez volt még a széria késeknek a világa. Itt azért még fellelhetőek ezek az elcsiszolt szegecsek, korbicsavarok, az összecsiszolás, ami ugye egy ilyen kézműves titkos fegyverrel, így lesz annyira pontos az illesztés, és ha mellé tesszük a mostani késeket, nagyon szignifikáns a különbség részletgazdaságban. Tényleg ennyit fejlődött 10 év alatt ez a technológia? Technológiában is és szemléletben is fejlődött, nem csak a zenen, hanem az egész világ átalakult, én úgy gondolom a késes szakmában, főleg az ipari késeknek, vagy inkább mondjuk azt, hogy széria kések világában. Ugye a Raven 1 az 100%-ig úgymond handmade-et képviselt, ugye ma már azt a szót használjuk erre az elkészítési eljárásra, tehát itt a lézervágást követően markolatot kinagyoltuk, kivágtuk, és utána mindent csiszolóval alakítottunk ki, köszörűkoronggal, csiszolókoronggal, tehát ez teljesen más technológia. A Raven 2-nél már elkezdtük, és egyébként ez egy házon belüli döntés, hogy ez nem lett annyira
modern, amit már abban a korban tapasztaltunk más nemzetközi gyártóknál, hogy teljes mértékben már géppel készítik a késeket, tehát itt még vegyítettük a két technológiát. Na most a 3-asnál, ahol már ugye tulajdonképpen a Jani, én és a Sanyi közösen dolgoztunk össze, itt ugye funkcionalitás tekintve mindent a Jani és a Sanyi alkotott meg. Egyébként ezt már akartam is kérdezni, hogy az, hogy mi Janival rajzolunk valamit, ugye annak a technikai kivitelezése az rajtad múlik. Mennyi munka, mennyi idő, meg mennyi mögöttes feladat van az mögött, hogy egy rajzból egy ilyen kés legyen? Feladatot munkaórában nem mérjük, illetve nem tudom behatárolni, mert nagyon sok apró részletre figyelünk az illesztéseknél, az íveknél, a kitüremkedések, ne karcoljon, ne vágjon. Tehát tényleg minden egyes apró részletre megpróbálunk odafigyelni. Lehet, hogy valaki talál benne hibát, azt szívesen fogadjuk, ha ezt ilyenkor jelzik felénk. De minden apró részletre megpróbálok figyelni. Ugye a ti vonalatokba, tehát a kontúrhoz én már nem nyúlok, amikor már megalkotjuk, tehát a penge formáját, a penge ívét, hosszát, hasát, tehát én ahhoz már, amikor én megkapom a kész modellt, akkor ugye én ehhez már nem nyúlok, tehát tulajdonképpen a markolat és a CNC technológiai elkészítésén dolgozok. A különböző szerszempályákat hogy alkotom meg, milyen letöréseket, mekkora letöréseket hogyan teszek rá, és ugye amikor ti már ebből kaptok darabot, akkor már az én elképzelésemet látjátok viszont. Annak ellenére, hogy ugye azért nektek is fő paraméterekben benne van, hogy milyen vastag legyen a markolat, hol legyen ívesebb, szögletesebb, gömbölyűbb. Azért ezekre napok elmennek. A mintákat kimarogatni, utána még változtatni, módosítani, visszatérni, visszanyúlni például egy 3-4 markolat elkészülést után még visszanyúlunk, mert az elsőbe ez még sokkal jobb volt. Tehát sok. Én napokba mérem ezeket a munkákat. Akit még nem láthattatok így videófelvételen, legalábbis egész alakosban szerepelni, fotókon már föltűntél. Mellettem van Szabácsik János, aki eddig a pesti üzletünket erősítette eladóként, és most már ugye érdeleszelként te is, Jani, igaz? Így igaz, sziasztok! Hát egy néhány évtizede benne vagyok már én is ebbe a késes szakmába, különböző cégeken keresztül. Most mondhatnék ilyen nagyon nagy számokat, hogy 25-30 év az már biztos benne van. Amikor egy picit félrevitt az élet, akkor is megmaradt a kések szeretete, de ahogy valahogy mindig visszatértem ehhez a szakmához, és mindig is imádtam a késeket. Van előtted 3 holló. Mondd el te, mire gondolsz, mit látsz rajtuk, amikor ugye eljutsz innen ide? Hát egy intenzív fejlődést, az tény, és az is nagyon jól látszik, hogy próbáltuk nagyon követni a vásárlói visszajelzésekből fakadó módosításokat, illetve azt szerint módosítottuk a késeket, ahogy a vásárlók visszajelezték, hogy mi az, ami nem jó, mi az, amin változtatni kéne, és azért itt egy óriási ugrást látok, már az első 2 között is, de ha az elsőt és az utolsót megnézem, akkor azt mondom, hogy nekem ez már közelíti a tökéletes kés élményét, mind esztétikailag, mind pedig felhasználó barát szempontból. Biztos nektek is fel fog tudni a vásznon, hogy az 1 és a 2 között elég jelentős volt a különbség. Tehát a Ravennél ugye voltak úgymond gének, amiket így áthoztunk egyik pengéről a másikra, de biztos észrevettetek, hogy a 3 az külalakra, legalábbis paraméterekben külalakra jelentősen hajaz az 1-re. Csak egy jóval modernebb technológiával, és nyilván az anyagválasztás is egy teljesen más történet volt. Sanyi, jó lépés volt nem egy teljesen új figura fele menni, hanem folytatni ugye a Raven 1-nek a formavilágát? Szerintem igen. Tehát a Raven 1 és a 2 között a penge formában igazából elég nagy különbség volt. Tehát az 1-es jóval kecsesebb, jóval karcsúbb, jóval könnyebben irányíthatóbb penge formával rendelkezett, mint a 2. Ugye a 2-nek elég nagy hasa volt, viszont ugye a Raven sorozat ugye FFG-s leélezést kapott annak idején, és ugye a 3,5-es penge vastagság az FFG leélezéssel az igazából nagyon az outdoor felhasználás alsó határát feszegeti. Tehát, mert hogy mindenki kraftolós kést akar csinálni egyébként a Ravenből. Tehát ez volt akkor a történet, igen, hogy ez ment. Persze ne felejtsük el, hogy azóta az Adventure is megnőtt. Amúgy meg még egy nagyon fontos dolgot szeretnénk mondani, hogy amikor ugye a Raven 2 megkapta a zöld lámpát, nem sokkal utána bejött a Covid.
és megálltak a fejlesztések, tehát sem az Adventure-ből, sem a Luciferből nem készült ugye a második generációs történet. Tehát az egész sikert, amit a 3 kés egyébként kitaposott, a Raven 2-nek kellett elvinni a hátán, mert sokáig ő volt egyedül kínálatban. Tehát nem volt sem Adventure, nem volt sem Lucifer. A Lucifer ugye most már tervezőasztalon van, majd lesz. Az Adventure viszont jött. Látott és hát elvitt mindent. Az első és szembetűnő különbség ugye a régi modellekhez, meg az Adventure-höz képest, hogy itt is 14C28N Sandvik acélról beszélgetünk. Sanyi, a közösségi médiában szeretik ezt az acélt, hogy köpködni. Légy szíves, csak azt, de ne is a paramétereket mondd el nekünk, hogy ilyen szén, olyan króm, vanádium, mert ugye téged farkasok szültek és az erdőben élsz, a tapasztalatot tedd oda a 14C28N mögé. De nagyon sok jelenleg a késgyártásban használt acéllal ellentétben a Sandvik, ez a 14C28N, ez kifejezetten késacél. Tehát ezt késacélnak álmodták meg, késacélnak tervezték, és annak is használják fel. Amiről tudni kell azt, hogy a dedikált késacélok igazából nagyon sok mindenben nem kiemelkedőek a jelenlegi porkahászati csúcsacélokhoz képest, viszont nagyon-nagyon kiegyensúlyozott acél. Tehát gyakorlatilag mindenféle paraméterben közel azonos minőséget tud hozni, tehát megfelelő rugalmasság, megfelelő éltartás és megfelelő kopásállóság mellett viszonylag könnyen élezhető a csúcsacélokkal szembe. Ez igazából terepi felhasználásnál igen nagy előny tud lenni, hogyha nem fél órákat, meg órákat kell egy gyémántélezővel szöszölni kint, hogyha újra kell élezni a késedet, hanem gyakorlatilag pikpak meg tudod élezni, és kellő használat mellett is egész korrekt ideig tartja az élét. Mondjál nekem 3 domináns acélt, ami jelen pillanatban a késesiparban benne van. Tehát amit akármilyen gyártó felé mész el, anyagként meg fogod találni. Az 14116. A D2. A Sandvik acélok eddig is közismertek voltak, ugyanis az Opinel is használta a 12C27-et, de a Sandviknál ugye kijött a 14C28, amit már kínai gyártók is elkezdtek használni, illetve persze hát a Mora, mint olyan, ő már elég régóta használja, Garberg, stb. Egy nagyon-nagyon jó acél olyan szempontból, hogy semmiben nem kimagasló, de mégis mindenben jó. Ugye 115-ös a pengehossz, 4 mm a penge vastagság, és 125 a markolathoz, mint ha látjátok is, ugye nekem durran ilyen 9-es feles tenyerem van, itt még van nagyjából 1 centi, de neked nagyobb kezed van, te egy nagyobb ember vagy, de szerintem te is teljesen kényelmesen rá tudsz erre fogni. Abszolút, abszolút. De pontosan azt tetszik benne, hogy teljesen mindegy, hogy milyen a késméret. Most nem 150 centis lányokról beszélünk, de még lehet, hogy ők is meg tudják fogni. Biztos, hogy meg de egy tudják átlag fogni. férfi ember kezébe, ha kisebb a kezed, ha nagyobb, akkor is tökéletesen illik, és nem töri a kezet, és jól lehet vele dolgozni. Kettőtök között van, nekem 10-es kezem van, de teljesen kényelmesen meg tudom fogni, anélkül, hogy bárhol nyomna vagy törne. A törővég az megmaradt, azt visszahoztuk, pontosabban végig megmaradt, csak most valami emberi mérete van a törővégnek, tehát nem ez az 1 mm-es, ezt leginkább tényleg ilyen skandináv részeken szoktam látni, az megmaradt, illetve ennél a modellnél is most már széria lesz, a holkeres kaparó él, tehát ezeken a modelleken, fotókon is látni fogjátok. Ami még nagyon fontos, hogy ennél a késnél 2 markolat lesz jelenleg a repertoárban. Ez egyik a fekete Rich Light, ami ugye maradni fog, a másik pedig a Canvas mikarta, ugye az OD Green Canvas mikarta. Volt ebből félreértés? Gyorsan tisztázzuk le. Ez, amit most láttok, ez nem OD Green, ez a Forest. Ez a Forest Canvas mikarta, ez egy fokkal sötétebb, viszont ezt a kiállításon is mondtam már, hogy ezt nem fogjuk tudni reprodukálni, mert a gyártó nem találja a színkódot, azt úgy képzeljétek meg, a gyártó nem találja ezt a színkódot. OD Green lesz majd egyébként az elterjedő dolog, és hát ami nagyon fontos dolog, hogy itt szokott lenni, mindig a custom kérdés egy fontos dolog szokott lenni, hogy ilyen, olyannal, amolyannal. Srácok, kiállításokra fognak készülni custom darabok, de a customot is csak ugye anyagválasztásban, tehát markolatválasztásban lehet majd igazán látni, hogy mondjuk lesz G10, vagy lesz narancs, vagy egyéb hasonló. Az alap, és éppen ezért, mert hogy gyorsan állandó készletre készüljön el, a standard az a fekete Rich Light lesz, és az OD Green Canvas mikarta. Oké, srácok, ez volt akkor az első rész a Ravenből, a Raven 3-ból, és nagyon fontos, hogy fog jönni a következő rész, amelyben már ugye a tesztekkel fogunk foglalkozni, illetve a tesztek hatását fogjuk lemérni. Ebben már nem fogunk a kés bemutatásával foglalkozni, sem pedig a Storytellerrel, mert ugye eznek most teljes egészében elmondtunk mindent, amit erről tudni lehet. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, ne felejtsetek el
megosztani és feliratkozni, és most jó párszor el fogjuk mondani, hogy ne felejtsétek el, hogy elindult a Késekháza Outdoor, a másik csatornánk, mert hogy kaptunk olyan visszajelzést, hogy ígéretet tettünk trailerben, hogy szeptember 22-én indul az Él-túl második évada. Most szeretném közölni, az megy. Tehát most már 3 rész kint van, tehát az Él-túl megy, csak az Outdoor csatornán megy. Egyébként nem értem az úriembert, mert a trailer is az Outdoor csatornán ment, tehát ott látta magát a... Vannak érdekességek, de ebben nem érdemes belemenni. Szóval, hogy van, menjetek oda, mert az outdoor tartalmak, a low budget tartalmak, a praktikák, a túlélő tartalmak, azok mind azon a csatornán lesznek, a kések pedig ugye ezen a szegmensen fognak maradni. Találkozunk nem sokára, sziasztok! Sziasztok!